Reggel fizetést szerettem volna levenni, és Bodor Lajosné, az a neve. 418 000 forinton van a számlám. Ekkor vált világossá, nagy Bodor bajban vannak. Egyedül már nem tudják megoldani a mindennapokat. Szilvia a levélben kért segítséget. A gazdálkodj okosan túlélési tanácsadója Más Zsuzsa gyakran szembesül hasonló gondokkal. Többségében azt szokták mondani, hogy az vegyen fel hitelt, akinek amúgy megvan a pénze, csak azt, ha beforgatja valamiben, hoz még pluszba, mert akkor kvázi táncsa dologban. 12 hitelből eddig csak egyet sikerült rendezniük. Úgy számolják, körülbelül még 8 millió forint a tartozásuk. Dr. Kölcsik Szilviával, a műsor jogi szakértőjével nézik át a hiteleket. Sikerült megtalálni a legszerencsétlenebb konstrukciókat, mert ugye ezek tipikusan, amit Szilvi is említett, ezek tipikusan olyanok a hitelkártyaszerződés, folyószámla hitel, áruhitel, aminek a legmagasabb a kamata. Hogy sikerül-e megoldást találni a hitelek rendezésére, kiderül a gazdálkodj okosan ma esti adásából 23 óra 30 perckor az RTL 2-n. Nem ő volt a brutális verekedő, szabadon engedte a rendőrség azt a 17 éves fiút, akit egy 13 éves gyermek megverése miatt vettek őrizetbe tegnap. Kiderült, éppen egy bevásárlóközpontban volt a támadás idején. A híradónk által megkérdezett ügyvéd szerint nem biztos, hogy jár kártérítés a fiúnak. Ezt a fiút kereste a rendőrség, mert a gyanú szerint ő támadott meg 3 társával egy 13 éves gyermeket a 17. kerületi Névkertben. Tegnap vették őrizetbe, ma viszont szabadon kellett engedni. Kiderült ugyanis, hogy nem lehetett ott a támadás helyszínén. Úgy tudjuk, a rendőrség már a fiú előzetes letartóztatását kérte az ügyészségtől, és az ügyészség utasította a rendőrséget.